Sziasztok! Ma egy érdekességet hoztam nektek. A kertünkben idén utoljára került telepítésre a Metona confusa, azaz az üvegszárnyú lepke. Gyönyörű állat, és már régóta bakancslistás, szeretnénk tenyészetbe fogni, de 2 éve kibabrál velünk, sajnos idén is kibabrált velünk, úgyhogy ők már nem fognak szaporodni, viszont csodálatos. A csápja vége sárga színű kis bunkókban végződik, és a szárnya áttetsző, de az érdekessége az, hogy ez a lepke szárny is szárnypikkelyekkel borított, tehát nem sima hártyás szárny, csak egyszerűen ilyen a mintája, és áttetsző a szárnya. Úgyhogy gyertek és nézzétek meg a Metona confusát, egészen szeptember 14-éig vagyunk nyitva, ha az időjárás is engedi, és ahogy a videónk is lejárt, úgy ő is elrepült. Ha tetszett, akkor iratkozzatok föl, és kövessetek be minket a Facebookon, lájkoljatok. Sziasztok!